Ne felejtsétek el, a tankönyveket ma 5 óráig vissza kell hoznotok. Hallottátok? És ki fogunk mindenhol mit dobni, amit az öltözőszekrények mögött hagytok. Van kérdés? Irány a Mississippi. Senkinek nincs kérdése? Jó nyaralás! Joseph Mazzello, elődálmos. Mindenkit meghívok egy kólára! Várjatok meg! Brad Renfro, Benedikti Marcell. Hol a biciklém? Hát itt áll! Gyertek is! Várjál, meg! További magyar hangok. Igó Éva, Fehér Anna, Zalán János, Polnándor, Barbinek Péter, Mécs Ildikó, Madarász Éva. Köszi szépen! Rendben, akkor este 7-kor találkozunk. Hogy mennek a haverok? Rendben, hey, Erika! Hogy van az új haverod? Nem a haverom, csak mellettünk lakik. Még sose láttam. Képzeljétek, még nem látta. Szia, Johnny! Akkor kik a haverjaid? Han Solo, meg a Wookie, a Csupi. Nyalt ki. Marha klassz. Mit mondtál? Gyere csak vissza, ne kis buzi! Hey, azt mondtam, gyere vissza! Egész életben mentő. Kicking stones down by the gypsy shacks, along the wrong side of the tracks, stepping over all the cracks, cross my Most én fingers hintáztatlak meg, Nagyi. Hintászik a Nagyi. De nem magasra. Na, még 3-szor meglöknek, aztán leszállsz, jó? Elég, mert szédülök. Szédül a Nagyi. Szédül a Nagyi. 3. Zenéjét szerezte Dave Grusin. Only one thing left to do. Just to run through the valleys and down through the woods, out in the alleys past the old neighborhoods. And I know I got so far to travel and this hour is late, but it's out of the darkness when I make Fényképezte Andrew Denton Fass. When I make my great escape. Kapj el! Úgyse tudsz megfogni. Írta Robert Kuhn. Nem érvényes, csak most találtam ki a fát. Rendezte Peter Halton. Boom! Ki van ott? Engem kérdezel? Kémkedsz utánam? Nem. Erődöt építek sárból. Te mit csinálsz? Virágot ültetek. Kösz, hogy ide költöztél. Azóta buzinak hívnak a suliban, és senki sem akar velem szóba állni. Valahol laknom kell. Persze, akkor menj szépen be a házba, amíg én végzek a kertben. Miért? Mert nem akarok elkapni valamit és meghalni. A levegőn keresztül nem fertőz. Na persze. Mindenki ezt mondaná, de azért menj csak be, jó? De még nincs kész az erőd. Hé! Mit szólnál, ha átmennék és jól elvernélek?
Mennyi ideig vernél? Legalább fél percig. Megvárnám, amíg befejezed, aztán építeném tovább az erődöt. Hagynád, hogy megverjelek? Lehet, hogy védekeznék, de biztos legyőznél, mert elég kicsi vagyok. Akkor csak negyed percig vernélek. Tényleg meg fogsz verni? Majd máskor. Halló, ott vagy még? Franza! Franza! Hogy nézel ki? Ugye megmondtam, mit kapsz, ha még egyszer összesározod magad? Arra csak! Úgysem kapsz el! Jaj, ne! Meg vagy! Engedjen! Segítség! Legyőztelek! 1, 2, 3, győztem! Felkészültél, Jerry? Azok a fiúk ott kint baseballoznak. Ha megismerkednél velük, Mama! akkor lenne játszótársad, és nem unatkoznál. Nekem ma este programon van az irodából a lányokkal. Csinálj magadnak vacsorát a mikrosütőben. Nem akarsz többet megtudni Colorádóról? Nem megyek táborba. Pedig a táborban biztosan szereznél néhány barátot. Miért nem mehetek apához? Hívj fel. Ha azt mondja rendben, mehetsz az első géppel. Na, hívj csak fel. Majd te meg a kis barátnője, Cindy, félárujeggyel mehetek minden nap moziba. 23 éves. Ó, akkor már alkoholt is ihat. Igen, de nem iszik. Hé, már majdnem megcsináltam. Túl sok időt töltesz el ezekkel az ostoba játékokkal. Te meg túl sokszor nem csinálsz nekem vacsorát. Meg iszol is. Jól megsült. Mehetünk horgászni, de én nem fogom meg a kukacokat. Majd én megfogom. Megbízom, Tényleg? igen? Na jó, majd meglátjuk. Kérem. Jó éjszakát. Nyertem. Végül kaptam 1 liter vért. Tudod, ez elég sok egy kis babának. A nagymamám szerint a pokolba kerülsz. Azt mondja, hogy örökké tűzben fogsz égni, és szenvedni fogsz. Melegebb lesz ott, mint a napban. A nagymamád biztosan egy zseni. Micsoda? A doktorom nagyon okos, de nem tudja, mi lesz az emberrel, miután meghal. Ha nagymamát tudja, akkor egy zseni. Pénztáros egy üzletben. Az is lehet, hogy rejt egy zseni. Nem. Ostoba. Akkor lehet, hogy mégsem jutok a pokolba. Biztos vagy benne, hogy nem fertőzöl a levegőn keresztül? Igen. Miért?
Hány éves vagy? 11. Akkor te törpe vagy. Hát, a korosztályom átlagmagasságának alsó határánál 10 centivel vagyok kisebb. Aha. Szóval... Tudsz szorperózni? T9. Nem talál. Fenébe. Biztos? Igen. D7. Nem talált. Puff! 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 Mennem kell ebédelni. Miért nem akkor eszel, ha éhes vagy? Akkor már rég nem lennék itt. Menjünk el a Petersonba. Az mi? Egy szupermarket. Kaja. Jó, Van pénzed? a szobámban. Mit csináljunk vele? Égessük el. Honnan van ennyi pénzed? Zseppénz. Meg bírság. Bírság? Nehéz lenne elmagyarázni. Ez óriási. Én tudom, hogy hol van az üzlet. Én leszek a navigátor, te meg a kincstárnok. És mit csinál a kincstárnok? Nála van a pénz, és ő fizet. Úgy érted, hogy neked is? Én is navigálok neked. Így igazságos vagy, nem? Milyen messze van? Miért? Ha sokat gyalogolok, nagyon elfáradok. Ah. Szerintem a víz mélységétől függ. Az óceán közepén a cápa lenne a győztes. A szárazföldön meg az oroszlán. Milyen mély lenne a víz? Olyan 80 centi. És mekkora a cápa? 3 méter. Szerintem az oroszlán győzne. Tévedés. Honnan tudod? Csináltak egy kísérletet a Stanford Egyetemen. A cápa győzött. Összeengedték őket, hogy megöljék egymást. Dehogy te buta, csak addig engedték, amíg eldőlt, hogy ki nyer. Aztán szétválasztották őket. Hogyan? Hallottál már pórászról? Cápapórászról még nem. Sok dolog van, amiről még nem hallottál. Azt hiszem, igazad van. Hajolj le! Anyu azt mondja, hogy minden esőcsepp, ami ebbe beleesik, végül a Mississippi-be jut. Akkor az apámhoz mennek. Ő még New Orleansban él. Mit csinálok? Hallottál már a Led Zeppelin zenekarról? Nem. Pedig nagyon híres. Tudod, ki a gitárosuk? Az apád? Nem, úgy hívják Jimmy Page, de az apámmal kötött biztosítást a kocsijára. Egy baromi klassz Pontiacra. Tudod már, hogy mit veszel? Nem tudom. Már régen ettem csokoládét. Anyu mindig zöldséget főz nekem. Ez jó lesz. Gyere. Szabad ilyet csinálni? Persze, különben honnan tudnád, hogy ízlik-e? Oké. Jó. Nem rossz, mi? Na, akkor mehetsz fizetni.
Ki kérdezte? Ellenség jobbról. És tűz! Nem talált. Hé, mennyit fizettél ezért a buziért? Na hát, fiúk, eltévedtetek. Ez nem a homokos terület. Nem vagyok homokos. És ő sem az. Csak rossz vért adtak neki. Akkor mi ez a baromi bűz? Szerintem félelmetekben a gatyátokba csináltatok. Mit mondtál? Csak egy köved van? Neked elég lesz. Akkor rajta. És mi van az öcsikéddel, ha? Mi lenne vele? Amikor leesett a bordásfalról, be kellett vinni a kórházba, elkaphatott ott valamit. De nem kapott el. Honnan tudod? Mi lenne, ha buzinak meg homokosnak hívnák? Megbetegedne és meghalna. És ráfirkálnák a sírkövére, hogy buzi. És amikor a mamád virágot vinne a sírjára, látná a feliratot. És tudod, mi lenne a legundorítóbb? Az, hogy a halála előtt egy csapat bunkó még meg is verné, csak úgy viccből a szegény beteg gyereket. Hagyjuk a francba. Sajnálom, hogy beteg vagy. Kösz. Szegény kölyök. Szar lehet tudni, hogy meg fog halni. Nem? Ezt miért csináltad? Kapjátok el! Gyerünk! Te személy elboglak! Megvan szépen a fejed! Viszlát, buzi! Akkor az agyatok, mint egy közepes termeti homokos rámbogáré! Hú, de meredek! Lassítani kellene! Hogyan? Nem tudom, de jó lenne! Tűnjön el előlük! Menjen, nénike! Menjen, mama! A fenébe! Már csak egy játszom! Menjenek! Hé, állj meg! Ne álljon meg! Nézd az idiótákat! Ezt néznek! Jézusom! Ó, Jézus kölcsök! Tényleg azt hitték, hogy buzi vagyok. Azért kiabáltam vissza én is ugyanazt. Most tudják, hogy nem vagyok az, mert egy buzi nem mond ilyet. Neked is ezt kellene csinálnod. De ez ronda dolog. Miért lenne az? Még játszottak is velem a kórházban. Kedvesek Homokosokkal voltak. játszottál? Inkább beszéljünk másról. Néha olyan cikisen viselkedsz. Ezt hogy érted? Sehogy. Nem akarsz nintendozni? Nem. Már fáradt vagyok. Most aludnom kell. De holnap befejezzük az erődöt. Vagy nem? Oké.
Hagyd abba. Miért nem ehetek a szobámban? Ritkán vacsorázom itthon, de ha igen, akkor együtt eszünk. Tudod, ettől család a család. Képzeld, látták azt a kis éces fiút tegnap a Petersonban. Benne van az újságban? Nem, Jane-től hallottam. Azt hittem, nem hagyja el a házat meg a kertet. Egyik nap hallottam, hogy köhög. Hallottam, hogy köhögött. Nem hiszem, hogy aggódnod kellene miatta. Ha nem mész hozzá túl közel, nem kaphatsz el semmit. És mi van, hát akar jönni játszani? Jaj, Erik, kitalálsz valamit. Ehhez nagyon értesz. És ha találkozom vele az utcán? Megáll az eszem. Csak maradj biztonságos távolságban. És az mekkora? 2 méter. És mi a szabály, ha náluk alszom? Nálunk vacsorázhatnál. Hát, a mamám későn jön haza. Nem bánom. Szeretnélek valamire figyelmeztetni. Mire? Picimnek hív. Picim. Ígérd meg, hogy nem nevetsz. Kérsz még répát, Picim? Nem, köszönöm. Akkor jöhet a desszert. Igen, hozhatod. Gondoltam. Még nem etted meg a pici szívecskés fasírtokat. Fogd be a száz! Meghallja, hiszen csak a konyhába Nem ment fogja a fagy. meghallani, picim. Csendesebben. Nézgulj, picikém, nem hallatszik ki. Na, mit szóltok ehhez? Dexter azt mondja, hogy már van barátnőd. Csak volt, de dobtam. Költött. De az apjának van barátnője. Igen, és ha meg lesz az új lakásuk, talán hozzájuk költözöm. És mit szól ehhez a mamád? Hát tulajdonképpen erről nem nagyon beszéltünk. Értem. Még. Szívesen megismerném a mamádat. Ő nagyon sokat dolgozik. 20-22 órát naponta. Fú. Mit csinál? Ingatlan ügynök. Este meg egy butikban dolgozik. A belvárosban. $4. Tartozol. Ha csavargatja a haját, fizet nekem $4. Megkapod a $4. Már nem eszed meg? Tudod, az orvos szerint megehetnéd, de mi úgy döntöttünk, hogy ha vendég van nálunk, kizárjuk még a legkisebb kockázatot is. Elfelejtettem. De van egy tervem. Azonnal, ahogy megtalálják a gyógyszert, elmegyünk együtt fagyizni, és rendelünk egy olyan állati nagy kelyhet, amit mind a 3 egyszerre ehetünk. Ez remek terv. Ezeket kiviszem. Rosszat mondtam? Fél, hogy későn találják meg a gyógyszert. Halál! Segítség! Félt a magasságtól. Ah.
És mi lesz, ha nem találják meg a gyógyszert? Egyszer csak megtalálják. És mi van, ha rossz helyen keresik? Mire gondolsz? Mondd, láttad a Kuruzsló című filmet? Megtalálta a rák gyógymódját, és csak annyit mond, én tudom. Mi az? A cinóberrojt. Egy virág. Hogyan találta meg? Te virágot akarsz vele becsapni? Ide. Hogy miért? Hallottam egy virágfajról, nem lehet tudni, hogy miben van. Virágban, levélben, vagy fenyőtobozban. Először ellenőrizni kísérletezni kell. Anyu sok zöldséget esett velem, főleg brokkoli. Én csak csokit eszem, de még nem voltam beteg. Ugyan minek? Hé, megvan! Sok gyümölcsöt meg zöldséget eszel, mégis beteg vagy. Tehát valami mást kell helyett tenned. Az édességek periódusos rendszere. Tiszta hülyeség. Úgy 50 évvel ezelőtt egy doktor felfigyelt a penészes kenyérre. Elkezdte etetni az emberekkel. Mindenki azt mondta, tiszta hülyeség. Tudod, mi lett belőle? Az aspirin. – 37-2. Hogy érzed magad? Jól vagyok. Oké. Akkor most a két balkezest kombináljuk a málnásrágóval. Nem értem, hogy miért próbálod ki te is mindegyiket. Tudsz te valamit a tudományos módszerekről? Keveset. Mindig van egy kontrollcsoport. Azon is ellenőrzik az eredményt. És te vagy az? Igen. Szia, Erik. Dexter itthon van? Igen, de szobafogságban van. Miért? Azért, mert az összes pénzét édességre költötte. Aha. Akkor megyek. Meddig tart a szobafogság? Holnapig. Értem. Az micsoda? Hadihajóst játszottunk volna. A szobafogság az szobafogság. Várnotok kell holnapig. Igen, értem. Erik, várj egy pillanatig. Dexter, gyere le a szobából! Miért? Azért, mert elengedem a büntetésedet. Mehetsz játszani Erikkel. Köszönöm. Menj csak. Hozd az evezőt. Vigyázzatok a virágokra. Hogy vagy? Pocsikul. Ez a csokis módszer tényleg hülyeség volt. És mit szólsz a levelekhez? Csak azt szeretném tudni, hogy hol a bogarak vécéje. Nem a leveleken. Nem biztos vagy benne. A bogár levelet eszik. Hülye lenne, ha rászarna a saját kajájára. Na, mit szólsz hozzá? Idd meg! Olyan, mint a szar. Nem az. A bogarak tudják, mit csinálnak.
Így né. Na. Cukrosszar. Túl szúrós. És mi van, ha ezt használ? Nem merek hozzányúlni. Hogy vagy ma? Kösz jól. Megjött. Dexter! Menj le innen. Francba. Sikerült. Megértem. Dexter! Nálunk vacsorázik ma az Erik nevű haverod? Na! Ez azt jelenti, igen, asszonyom. Oké, értettem. Végállomás. Nyomás 4 joghurtért. Olyanok vagytok, mintha fel lennétek húzva. Hopp. Alud, Dexter, egy kicsit? Oh-oh. Gyere, picim, fölviszlek. 1, 2, 3. Jó, anyu. Bocs, Erik. Aludj jól. Holnap el kell vinnem Dextert az orvoshoz. 1 óra körül jövünk haza. Oké, jó ét. Szia, Erik! Ott maradt a füzet.
Hol voltál? Úgy tudtam, hogy ma... Kérdeztem valamit. Gordy Johnson elhívott kirakatot nézegetni. Gondoltam, nem haragszol érte. Ő az, akinek orvos az apja. Igen. Azért eszedbe juthatott volna, hogy írjál nekem néhány sort. Lehet, hogy Gordon szívesen eljönne velünk megnézni a tűzijátékot. Lehet. Még 30 cent. Itt van 10. 20. Tudja, fiam, nem látom jól az apró pénzt. Tessék. Ó, drágám, köszönöm szépen, nagyon kedves vagy. Mi van? Igen? Hála Istennek! Egy New Orleans-i orvos megtalálta az AIDS gyógymódját. Azt állítja, hogy a titokzatos anyagot egy a mocsarakban élő növényből vonja ki. Tudtam, hogy növényben lesz. Azt írja, hogy a kormány nem hisz az orvosnak. A szemetek. Miért nem hisznek neki? Mert zavarban vannak. Gondolj bele, mennyit költhetnek a kutatásra. Ez a doktor meg egy reggel kisétál a kertjébe, és az AIDS gyógyszerével a zsebében megy vissza a házába. Talán a mamád elvisz hozzá. Ide van írva. Nézzétek, semmi értelme, hogy ilyesmint töprengjetek. Ha volna benne igazság, gondolom dr. Jensen előbb tudna róla, mint ez a nemzeti... Hírmondó. Nem hívott fel? Nem. De ha legközelebb elmegyünk hozzá, megkérdezheted. Ezt majd ebéd után. Azt hiszitek, nem láttam? Ugye az apád New Orleansban lakik? Igen. Kérjük meg, hogy szerezzen a titkos kivonatból, és küldje el. Itt is lehet olyan növény. Már megint ez az ízé. Igen. Ezt nem akarom. Nézd csak meg. Ha ez nem olyan, mint egy mocsári növény, akkor én még nem láttam mocsarat. Ez mindegyiknél rosszabb. A nagymamám azt szokta mondani, minél rosszabb, annál hatásosabb. Ez a pénztáros nagymama? Édd meg. Én beszélnem kell Erikkel, mert ő talán tudja, hogy miféle leveleket evett meg, és... Erik... Nem értem, miről beszél. Milyen levelek? Erik, mondd meg nekem, mit evett meg Dexter? Tudnom kell, hogy milyen leveleket adtál neki. Valami megmérgezte. Azt mondta, hogy te mindent fölírtál egy füzetbe. Ez volt az. A folyóparton szedtük. A folyóparton? Ahol a... De pontosan hol? Na, megvan? Igen. Menjünk be. Tudod, hogy mit csináltál? Tudod? Válaszolj! Válaszolj! Nem kanyaró, nem bárányimlő, éc. Hogy képzeled ezt?
Mit akartál csinálni? Megölni magatokat, hm? Majd én teszek róla, hogy ne fordulhasson többé elő. Teszek róla! Nem. Nézze, nem érdekel, hogy mit gondol. Nem jöhet át a fia. És az enyém se fog oda menni. Nem érdekel, hogy barátok. Nem akarom, hogy egymás közelében legyenek. Megérted? Hál' Istennek már jobban van. De megmondtam az anyjának, ha a fiát még egyszer a közeledbe engedi, börtönbe zárhatom. Te pedig hétfőn reggel indulsz a nyári táborba. Szia, apa! Sajnos nem vagyunk itthon. Cindyvel a Charlestonhoz utaztunk. De kedden jelentkezünk. New Orleans. De nagyon messze van. És egyáltalán hol fogunk aludni? És mit fogunk enni? Emiatt nem kell izgulnod. Már beszéltem apával, és azt mondta, lakhatunk nála. Talán még horgászni is elvisz majd bennünket. Én nem mehetek. Jönnöd kell, Dex. Holnap hajnalban elmegyünk innen. De az anyu iszonyúan aggódna. Most is nagyon aggódik, mert beteg vagy. És te is tudod, meg én is, hogy csak egy dologtól lenne boldog. Attól, hogyha az a New Orleans-i doktor meggyógyítana téged. Drága anyu, elmentem Erikkel, de nem kell aggódnod, magammal vittem a tablettáimat. Ígérem, nagyon fogok vigyázni magunkra. Légy szíves, vedd fel a Csillagok háborúját. Ma este lesz 8-kor az 5-ös csatornán. Nagyon szeretlek. Sok puszi, Dexter. He's traveling down the road tonight. His heart is heavy, but his load is light. Fix to the left and he moves to the right. On a lonely road tonight, he moves to the right, and he drops a penny into a wishing well. Nobody hears him as far as he can tell. He sees 1,000 other wishes lying there, and he rightly wonders if the gods will care. The gods are gonna care. So he runs through the valley and all through the wood, down in the alleys, past the old neighborhoods, and he's got so far to travel, and the hour's late, but it's out of the darkness when he makes his great escape. La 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 la. La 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 la. La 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 la. When it makes his great escape. When it makes
Nesze! Az a legnagyobb hal a világon. Képzeld, majdnem 1000 kiló. Ezért hívják óriás tokhalnak. Mi lesz, ha felborít minket? Sose tenne ilyet. Egyszer egy srác tele hassal ment úszni. De rosszul lett, és elkezdett fuldokkolni. Hirtelen egy óriás tokhal elkapta a trikóját, és kihúzta a partra. Milyen gyorsan megyünk? Hát úgy 5 km/h. És milyen messze van New Orleans? Úgy 2000 kilométerre. Akkor mikor érünk oda? Uram, merre megy? Hampton. Minneapolis. Memphis. Centrália. Peoria. Mennyi pénzetek van? Tessék? Tudod, az üzemanyagot nem adják ingyen. Hova mentek? New Orleansba. $20 tudok fizetni. 20 dolcsit? Te 20 dolcsért akarsz New Orleansba menni? Nem hiszem, hogy ez összejön, öcsi. $40. Ennyi van összesen. Hé, Pori, felszedhetjük a horgonyt. Azt mondod, testvér. Bepakoltál mindent? Legyen. Itt van $160. Megnézheted a zsebeimet. Erik! Erik! Hallgass, Dex! De Erik, Várj egy ezt meg kell nézned! Elég ennyi? Nem marad semmink, és még takarítanunk is kell. Ez a hólyag azt mondja, hogy a pénz csak félútra elég. Ez a hajó New Orleansból jött, és most hazafelé megy. Ezt meg honnan veszed? Úszómocsár, New Orleans, Louisiana. A francba! Milyen messze vagyunk már? Dex! Ébren vagy? Dex, ébren vagy? Dex, ébren vagy? Mi van? Tudod, hogy milyen sokat jöttünk? 5 vagy 6 nap múlva meg is érkezünk. Ha megállunk tankolni, felhívom a mamát. Nem lehet. Lehallgatják a hívást. Talán holnap dél körül már Iowában leszünk. Dex? Kelj fel!
Gyere! Fáradt vagyok. Nem vagy, csak unatkozol. Nincs torpedójuk. Monopolijuk sincs. Még egy csomag kártyájuk sincsen. Várjunk csak. Mi az? Gyere. Ezek a lányok igaziak? Persze, hogy azok. Én még sohasem láttam ilyen lányokat. Az anyu nem ilyen. Ezek nem anyák, hanem igazi nők. Minden nő ilyen szeretne lenni. Szerintem számítógépes animáció. Minek ahhoz számítógép, hogy egy lány sétál a parton? Vagy ahhoz, hogy komoly zenét hallgat fejhallgatóval, ha? 1975-ben született. Nem néz ki annyira öregnek. Nem. Ezt nézd meg. Ez legalább $300. Tedd vissza a helyére. Miért? Ha bejönnek, azt hiszik, hogy el akarjuk lopni. Nem is tudják, hogy itt vagyunk bent. Te is látod, amit én? Hé, mit csinálsz rá ott? Tedd vissza! Miért pont én? Hé! Hol a pokolban voltatok? Itt tücsörgök egész nap. Tudod, hogy van? Mindig közbe jön valami. Persze, közbe jön. Add fel a Teljesen cuccodat. elzsibbadtam. Én meg éhes vagyok. Tessék, itt van. Fogod? Te jó Isten. Fogom, gyere, ez az. Ne ugrálj, csak lassan. Ez meg kicsoda? A barátnőm. Hello. Vigyázz magadra. Szerintem jobb, mint az autóstop. Aha. Majd szólj, hogy hol akarsz kiszállni. Kösz. Bekennéd a hátamat? Te modell vagy? Nem. Hogy hívnak? Angyal. A karodon más van. Oda az van tetoválva szöglet. Kösz, hogy szóltál. Most mi van? Lemegyek és összepakolok egy kicsit. Sokkal viccesebb, ha ketten ülnek benne. Azt hiszem, sokat ittam. Én is. Csak nem rúgtatok be. Azt Én a hiszem, felének ágyba ittatok fogok. annyit. Szörnyen kavarog a gyomrom. Ne izgulj, öregem, majd alszunk egy jót. Itt fogsz elaludni. Aludni, testvér. Én nem ismerek rád. Ha jól emlékszem, kiállás után egész más csinálsz.
Én benne vagyok, testvér. A készlet egy részét hidegre tesszük, a másikból meg forró sztéket csinálunk. Imádom a bélszínt. Szeretek. Gyere már le! Gyere le, te hülye tyúk! Szembe sincs lemenni. Kapd el! Megbánod, ha utánad megyek. Engedjetek! Mit csináltok vele? Fogd be! Meghozzák benneteket! A francba! Ez tisztességtelen! Szemetek vagytok! Te meg szemtelen vagy, öcsi! Fel kellene állítani a sátrat. Hé! Én vagyok. Mi ez? Belepisiltél a hálózsákba? Csak izzadok. Izzadsz? Uh-huh. Hiszen Diderex. Hogyan izzadhatsz, ha fázol? Nem tudom, de izzadok. Másik ruhát kell felvenned. És bújj bele a hálózsákomba. Kösz. Vedd fel. Nem attól van, hogy rosszat álmodtál? Nem. Akkor mi baj van? Néha előfordul. Ha felébredek, és sötét van. Azt olvastam, hogy a világegyetem 18 millió fényév széles. És? Képzeld el, hogyha egyszer olyan messzire utazol. Lehet, hogy nincs odakint semmi. És képzeld, hogy még trilliószor messzebbre mész. És már olyan messze leszel, hogy a világegyetem halvány fényeit sem láthatod. Nagyon hideg van, és végtelen sötétség. És néha, ha felébredek, és sötét van, nagyon megrémülök. Azt hiszem, hogy ott vagyok, és nem jöhetek vissza soha. Fogd ezt. Szorítsd magadhoz, amíg alszol. És ha felébredsz és félsz, gondolj csak arra, ez itt Erik cipője. Mi az ördögnek fogdosnék egy büdös kosárlabda cipőt trillió fényévre a világegyetemtől? Itt kell, hogy legyek a földön, a hálózsákomban, és akkor Erik sincs messze. Kipróbálom. Égbe hagyjam a lámpát.
Ébresztő, induljunk már! Aludj még egy kicsit! Már 9 óra! Amikor odaadtam a pénzt, azt mondtad, nem állunk meg New Orleansig. Néhány nappal később érsz oda. Na és? Nem fogsz belehalni. Pofa be, szöglet! Hé, te fogd be a pofád, öcskös! Vagy azt akarod, hogy kimenjek és szétrúgjam a fenekedet? Hány napra elég még a tabletta? Még 3-ra. Arra van az út. Biztos? Nem vagyok hülye. A St. Louis felől érkező járat előre láthatóan 15 percet később. Kérem, szíves megértésben. Gyere, egyél valamit. Nem vagyok éhes. Jó, akkor megveszem a jegyeket. És mikor indul busz? New Orleans felé? Közvetlen járat nincs, át kell szállni. Várjon, mindjárt mennünk kell. Gyere. Nem azokat a srácokat keresik? Kösz. Minden rendben, uram? Futás! Hé, fiúk! Lenne egy kis elszámolni valónk. Ne oda! Erre! Gyere! Ügyön, srácok! Sügetek vagytok? He? Nem tetszett a tábortűz? Bújj be! Siess! Húzd a kezem! Gyerünk! Hé! Hol van a pénzem? Azt hiszem, a zsebemben. Másszunk át, testvér! Mindjárt megvan.
A fenébe! Jó Istenem! Össze fog tudni a szöges George. A kurva életbe. Én megmondtam, rohadt kis tricik. Gyere, gyere, futás! Maradj mögöttem. Maradj. Zsákutca. Ne gyere közelebb. Mit akarsz ezzel? Rövidre vágni a körmeimet? Hol van a pénzem? New Orleansba kell mennünk. Ó, oda kell mennednek. Túllőttél a célon, öcsi. Nem gondolod? Én benne vagyok. Tőlem játszogathatunk. Mi a felét csinálsz? Megőrültél? Én úgyis meghalok, nekem nem számít, hogy mikor. Tisztelőhely. Miről beszél ez a kis mitugrász? Íces. Szúr csak meg, ha akarsz. A vére mérgező. Egy cseppje megölhet. Baromság. Hé, Pony! Jimmy! Jimmy! Húzzuk el innen! Baromság! Nem az! Begondoltál? Tűnjünk! Nesze! Hurrá! Megmérgezett ez személy! Patkányok! Az én vérem mérgező! Mi van? Mitől szartál így be? Halálosan, mint a kígyó méreg. Patkányok! Dex, olyan klasszul csináltad, akár egy szuperhős. Nagy voltál. Tessék. Ne! Ne! Rosszul érzem magam. Elmegyek, megveszem a jegyeket. Jó. Fázol? Nem. Akkor mi a baj? A vérem méreg. Csak beteg vagy, Dex. Olyan leszel, mint bárki más, abban a percben, amikor megtalálják a gyógymódot. Az a New Orleans-i doktor tudja.
Ébredj fel! Már New Orleansban vagyunk. Gyere! Hol vagyunk? Gyere, pici. Anyu. Anyu. Ne haragudj. Semmi baj. Szeretném meglátogatni Dextert. Rendben. Húslevesből lehet? Igen, lehet, egy Remélem kevesebb. nem rokkázom ki. Ha már egyszer ledugták ezt az etetőcsövet az orromon át a gyomromba. Hú, de durva. Fájt is. És ez nem fáj? Ez nem annyira. Akkor most nem is ehetsz. Nem, most nem. Pedig én hoztam neked valamit. Talán megpróbálhatnánk belepréselni abba a palackba. Talán. Igen. Még jó, hogy ide nem tudok leveleket becsempészni. Jót akartál. Jensen doktor azt mondta, hogy hazugság az a New Orleans-i dolog. Tudom. Mondta a mamád. Figyelj! Ezt nézd meg! Ilyen voltam 1 évesen. Ilyen voltál? Igen. Jézusom, milyen ronda bébi. Szögletet veszed feleségül? Jól vagy? Ilyen leszel 80 évesen? Igen, pont ilyen. Ez meg mi? Ó, ez mozgatja az ágyat le, meg fel. És ez micsoda? Dr. Louise, telefont... Gyomorrontás. Láttam, mennyi süteményt nevett. Kinél szól a vészcsengő? Azt hiszem Dexternél. Megnézem. Tessék gyorsan jönni. Nem Mi lélegzik. történt? Nem lélegzik. Az előbb még beszélgettünk, most meg halott. Sajnálom, de mindannyian tudtuk, hogy bekövetkezik. Ez rossz tréfa. Nagyon-nagyon rossz tréfa. Micsoda kölykök. Tudtuk, hogy bekövetkezik. A törvény nevében ezennel elrendelem a kivégzés végrehajtását.
Ó, úgy látom, jobban érzed magad. Te meg biztosan Erik vagy, ugye? Igen. Hát, ahogy hallom, a Nobel-díjas kísérletet kátyúban ragadt. Mélyebben, mint a Grand Canyon. Lássuk. Nyisd nagyra a szád, és mondd á. Fáj, mikor beszélsz? Igen. Mutasd azt a szőrös mellkast is. Kérdezd meg. Kérlek. Meghallgatom. Tudja, hogy meg fog halni. Micsoda? Eljátszottuk a nővéreknek, hogy Dex meghalt. Az egyik nővér azt mondta, tudják, hogy bekövetkezik. Becsaptátok őket? Igen. Én azt mondtam, hogy Dexter nem lélegzik. Ő meg felugrott, és jól megijesztette őket. Nagyon megijedtek? Dex úgy nevetett, hogy majdnem bepisilt. Szóval ez történt. Én meg azt hittem, hogy a különleges diéta okozta. Ide figyeljetek. Sok olyan esetről tudunk, amikor nagyon beteg emberek egyszerre csak tökéletesen meggyógyultak. Ilyenkor mondjuk azt, hogy csoda történt. Én tudom, hogy te nagyon különleges emberke vagy. Közéjük tartozhatsz te is. Igen. Tudod, hogy én mindig igazat mondok. Veled is megtörténhet a csoda. Igen. Biztosan érzed itt legbelül. Ne hagyd cserben. Rendben? Segíts hozzá egy kis hírnévhez. Anyu. Ide hívom. Nem mondhat ilyesmit. Maga De az a fiú annyira felhúzta, hogy meg fog halni. Én csak azt akartam, hogy... Uram, a barátom nem lélegzik, és félek, hogy meghalt. Hívd gyorsan a nővért. A francba, a szentséges úristen! Megijedtem, hogy majdnem szörnyet haltam. És az urak még szórakoznak is ezen. De én akkor sem nevetek. Habár tényleg vicces. Dex. Ma 4-kor végzek. Én jövök. Ez olyan alap lesz, amit mindenki irigyelni fog majd. 4-es. Azt hiszem, erre számítottál. Meg vagyok róla győződve. Már megint nagy volt a szád. Én csak most kezdek bele lendülni. Na most én húzok majd meglátjátok. Mit is húzok? Egy 11-es. Tudtam. Az enyém? Pedig jó vagyok ebben a játékban. Igen, köszönöm szépen.
Rendben van, Hall. Átmegyek a biztonsági légzsilipen. De az űrsisakod nélkül, Dave. Lehet, hogy nem találod majd könnyűnek. Hall, én nem fogok többet vitatkozni veled. Nyisd ki az ajtót. Dave, ez a beszélgetés már teljesen hiába való. Minden jót. Hall! Felemelem egy kicsit, jó? Már 20-szor látjátok, vagy nem? Hall! Hall! Vegyek valami játékot? Hall! Ne? Te kérsz valamit? Na, keressek egy áldozatot? Biztos? Oké. Dr. Graham, Dr. Nathan kéri, hogy fáradjon az újszülött osztályra. Green doktort az 5-ös műtőbe várjuk. Megvan. Doktor, mi a baj? Doktor, a barátom, azt hiszem meghalt. Nem tudom, mit csináljak. Elnézést. Gyerünk már! Részvétem. Gyere, most átmehetünk. De anyu, vedd meg, úgy szeretném. Majd meglátjuk. Jól van, kicsim. Mindjárt otthon vagyunk. Zöld a lámpa. Sajnálom. Én is sajnálom. Jobban kellett volna keresnem. Micsodát?
a gyógymódot. Ó, gyere ide, szívem. Hidd el, te mindent megtettél. Dexter élete más volt, mint a többi gyereké. Mindig szomorú volt és magányos. De te ezt megváltoztattad. Dexter olyan boldog volt, hogy a barátja lettél. Nagyon boldog volt. Tök jó volt, amikor beleugrott a Látszott rajta, hogy trükk. Szerinted az volt? Na, na. Jó kaszkadőr minden esetre. Tudom, hogy volt néhány problémád otthon. De ha gondolod, én... Kifelé! Egy szót se! Mama! Szállj be a kocsiba! Nem. Azonnal beszállsz a kocsiba! Egy pillanat! Beszélni akarok magával. Nincs semmi beszélni valónk. Mama, mi csak... Erik, hallgass! Csak néhány szót szeretnék mondani, de odabent. Kérem. Csak néhány perc. Mondja. Nincs. Két dolgot akarok mondani. Az egyik az, hogy Erik legjobb barátja ma meghalt, és Erik el fog jönni a temetésre. A másik az, ha még egyszer kezed mer emelni erre a fiúra, én esküszöm, hogy megölöm. Megértette? Menjünk. Maradj csak, ameddig akarsz. Hey.
szerint nagyon jól csinálta. Bocsásson meg egy pillanatra. Nem baj, ha én most hazamegyek. Nem, menj csak. De átjöhetsz. Akármikor, ha kedved van hozzá. $4. Magyar hangok. Előd Álmos, Benedikti Marcell, Igó Éva, Fehér Anna, Zalán János, Hol Nándor, Barbinek Péter, Mícs Ildikó, Madarász Éva. Magyar szöveg Szép Erzsébet, hangmérnök Horváth Zoltán, vágó Derzsi Csilla, gyártásvezető Derzsi Kovács Éva, szinkronrendező Hirt Ildikó. A szinkront a Mirax megbízásából a Masterfilm Kft. Készítette. Forgalmazza a Mirax.